Ez egy körlátkép lesz a Csíki medencének a felső részéről. Ez itt látszik Csíkszentdomokosi kőbánya. A távolban meg ott látszanak a csíki havasok. Lent, ez a település, Csíkszentdomokos, a háttérben pedig azok a csíki havasok. Ami bal oldalon felbukkant, az Terkő. Tovább az a jobb oldali, azt tudják, hogy Öcsém. Középen van az Egyeskő, mellette pedig a Nagyhagymás. Tovább balra, ott van a Gyergyói-havasok kezdete, Fekete rész. Távolban azok mind a Hargita helyvonulatnak az északi része. Ettől jobbra már ott a háttérben ott kezdődnek a görgényi havasok. Távolban felbukkant Madarasi Hargitának a felső része, és ott végig az a hegyvonulat, az a Madarasi Hargita, itt a Hargitának a többi része. Ott a köd alján, valahol ott fekszik Szent Tamás, Csikkarcfalva, és visszakerültünk Kőbányához. És mindez, ahol készült ez a videó, ez nem más, mint Garadosnak a teteje. És a végén itt van az Öcsém, Bőte Laci.